Üdvözlök mindenkit, a Söjtő Szolsok, tervezőtársaim pedig Pálnikával és Szabó Ede. Hát nekünk elég sok ötletünk felmerült ezzel a holdjáróval kapcsolatban, aztán itt az előadásokat meghallgattuk, megtudtuk, hogy milyen extrém körülmények uralkodnak a holdon, illetve ugye tisztában lettünk azzal, hogy mi is a feladatnak a lényeg, hogy 500 métert kell megtenni ilyen extrém körülmények között. És fotókkal kell ezt dokumentálni, és gondolkodtunk azon, próbáltunk analógiát keresni, hogy mi az, ami 500 méterre tud menni ilyen extrém körülmények között és fényképezni, és találtunk egy olyan analógiát, hogy ez lehetne egy off-road webkamera. Akár. Igazából ezt vettük egy ilyen irányelvnek, hogy mi csak akarunk egy kamerát, amit tud menni mindenféle körülmények között. Illetve ugye megnéztünk más rovereket, de főleg marsi roverek vannak, és a Marson és a Holdon nagyon más a körülmény, úgyhogy próbáltuk úgy átépíteni, vagy átgondolni a miénket, hogy főleg a Holdra legyen alkalmas, ezért nem ilyen kicsi kereket raktunk rá, hanem sokkal nagyobbat, ami a Holdban is tud menni. Illetve ami legfontosabb az az, hogy az ilyen rovereket akár több hónapos, több éves kutatással fejlesztük ki, és úgy lőjük ki, hogy azok rengeteg dolgot megcsinálnak. Mi pedig próbáltunk nagyon egyszerűen hozzáállni a dologhoz, hogy a miénk az megtegye ezt az 500 métert és közben tudjon fotózni. Úgyhogy egy ilyen nagyon egyszerű dologba mentünk bele, ami tulajdonképpen két kerékén kamerán, és így a fenekét ezt tudja húzni maga után a holdkorban. És tulajdonképpen ez volt az alapkoncepció, hogy egy 40 centis kerék, és ezt tudja menni ott a Holdon. És amivel ezt később kibővítettük, az az, hogy a kerekeknek a tengelyeit egy karral lehet mozgatni, és ezzel tulajdonképpen változtatni magának a rovernek a testtartását. Építettünk hozzá egy modellt, ami tök jó volt. És tulajdonképpen ezzel olyan pozíciókba lehet hozni a rovert, ami a megfelelő talajviszonyhoz tud alkalmazkodni. Itt elkezdtünk mindenféle részleteket kidolgozni már, de még visszatérünk a talajviszonyokhoz. Hát igazából ugye a fő probléma az volt, hogy ez nem egy ilyen sík, kemény talaj, mint akár ez a padló, vagy akár láttuk a marsi körülményeket is, hogy ott egy kemény talaj van, és azokon kavicsok, és ott ugye a kis kerekeket, azokat ugye könnyen lehet használni, ahogy itt a Spiriten is lehet látni. Viszont mi arra mentünk el, hogy ebbe a ezen a poros talajon könnyen tudjon mozogni, és ezért egy ilyen nagy átmérőt választottunk, meg viszonylag széles, bár arányához, tehát a magassághoz képest ugye szűk, de hát ez egy ilyen 6 centis kerék körülbelül, meg rátettünk ilyen bordázatokat is, ott lehet látni a képet, amit ugye megfogják a bort, és jobban tud előre haladni. Itt látható ez, hogy a testhelyzeteit tudja változtatni maga a tárgy. Ez azért lehet jó, mert ha leereszkedik laposra, akkor alacsonyan a súlypontja, kevésbé fog felborulni, viszont hogyha kicsit döcögősebb vagy sziklágokon kell átmászni, akkor fel tudja magát emelni, hogy ne karcolódjon össze az alja. Ez esetleg arra is jó lehet, hogy magasabbról tud fényképet készíteni ezzel a kis kilógó kamerájával. És amire a modellezés közben jöttünk rá, mi abban gondolkoztunk, hogy ez mindig együtt mozog, ez a két kar, ami itt van, de extrém helyzetben lehet, hogy külön is tudnának mászni, és ezzel egy csomó olyan dolgot meg lehetne oldani, ami esetleg probléma merül fel a Holdon, akkor kicsit kapálozik a lábával, és akkor tudja, hogy helyre áll. Tehát az egésznek a lényege az, hogy egy ilyen nagyon sok módon felhasználható mozgásrendszert csináltunk meg így. Azt még hozzátenném, hogy ugye ehhez 4 motor kell, tehát a két kerékhez egy-egy motor, illetve ehhez a csuklóponthoz egy motor, ami azért is kedvező, és egy picit átveszem itt vezető, kurzusvezetőként a szót, mert viszonylag praktikusan összecsomagolható,
nézegettük a fiúkkal, azért itt van köves terep az egyetemen, a Sándor Palota környékén, és például ilyen helyzetből is, ha kinyújtja ugye a lábát, egyik lábát elforgatja, tudunk olyan súlyponti helyzetet teremteni, nyilván itt a súlypont elhelyezésével kell még finomítani, de hogy tulajdonképpen magától vissza tud állni, illetve hogyha behúzza közel a testet, ide a kerekek közé, akkor elforduláskor sokkal kisebb ez a kilógás, de sokkal könnyebben tud adott esetben egy csapda helyzetből szabadulni és könnyebben tud visszafordulni. Normál haladás esetén pedig ezeket a tagokat itt kinyújtja és így halad előre. Igen, itt a kanyarodásra visszatérve, tehát hogy azért igyekeztünk úgy megoldani, hogy ne kelljen külön forgatni a kerekeket, hanem a fordulat, tehát a kerekek különböző fordulatszámon mozogjanak és úgy forduljon el, mert ugye mindig ez a marsi vagy holdi por kérdése felvetődik, és minél kevesebb forgó alkatrész legyen kívül, és ez is fontos szempont van. Ez alapján elkezdtük elgondolni, hogy is fog ez kinézni, és tulajdonképpen egy ilyen dologra jutottunk. Ugye küllős kerekekkel, hogy nagy legyen, de mégis könnyű, és hát igazából ezek ilyen részletek megoldásokon dolgoztunk. Meg ugye a másik fontos, hogy itt lehet látni, hogy a kamera azt be tud így csúszani a testbe, és ugye itt az előző rajzon lehetett látni, hogy ez egy ilyen átmenő lyuk, tehát ha elborul a másik oldalára ez a szerkezet, akkor onnan is ki tudja hajtani a kamerát. Tehát így igazából egy ilyen teljesen szimmetrikus kétirányú terve. Nincs alja meg teteje, hanem azonos értékű. És igazából az a lényeg ennek az egésznek, hogy egy ilyen nagyon kis küzdőképes robotot akartunk építeni, ami tényleg bármilyen szituációból ki tudja magát szedni. Ha elromlanak a kerekek, akkor meg a kis kamera állványával is tudja magát húzni a forma. Ugye itt hátul van egy kis lapát, ami csúszik, és amin még gondolkoztunk külön, az az, hogy esetleg olyan mintázatot lehetne adni a keréknek, ami egy kis lábnyomokat vagy a hold felszínén, ami aztán nagyon sok ideig ott is marad. Köszönjük szépen a figyelmet! Úgy gondoltátok, hogy ez a levegőben annak hogy halad? Igazából nem akartunk bele több kereket beheretni, tulajdonképpen ez volt a lényeg. Itt a fordulásnál lehet gond, tehát hogyha ott van egy kerék, ugye itt viszonylag közel, akkor azt is fordítani kell. Azzal mi történik, azok. Hogyan tud elfordulni, ugye a bevásárlókocsit lehet analógiaként az újabb forgáspontokat jelent. Probléma lehetőségként merült rá, hogy a kerék az nem annyira jó. Meg igazából ezen ugye kiszámoltuk órán, hogy nagyjából óránként egy métert, meg talán kettő, tehát olyan lassan megy, hogy ez a por felverődés az már, ha fel is verődik, már mögötte veri fel a port, és nem saját magára esik. Igen, meg a másikat próbáltunk egy olyan formát találni, talán az előző képeken látszik, hogy egy kicsit ilyen láncsaszerű az egész, tehát ahogy ezt húzza maga után, ez nem veri fel igazából a port, hanem inkább átsiklik rajta. Tehát így analógiaként ilyen snowboard, meg síléc, meg ilyenek jutottak eszünkbe, aminek ugye fel van húzva ugye az eleje, és itt is próbáltuk azt megoldani, ugye, hogy itt ebbe az irányba is íves legyen, meg körbe is, tehát ha fordul, akkor se legyen az, hogy felkaparja a talajt, hanem hogy ezt a port, hanem így elsiklik rajta. Tehát igazából a kerék sokkal jobban fölhordálná a port, mint ez, ami csak lent csúszik. Tehát mégis az érintkezés ez majdnem ugyanannyi lenne, viszont ott nem ült föl. Igazából a testhelyzet változtatásnak köszönhetően meg mi azt gondoltuk, hogy minden cuccot, ami technikai belsőség, azt nagyon az elejébe kéne tenni, és akkor